Üdvözlök mindenkit, én Sári Kicgeráld vagyok a MediaMarkttól, és beszeretnék nektek mutatni egy új camcodert, ami nagyon sok mindent meg tud csinálni. Például megfogod, kihajtod, mint a figyelj, felvillad. Azt írja ki, hogy Toshibát észletem. Ha belenézel, látod, hogy milyen polyhos a pulcsim. És itt van az a holdacska, meg ez a... na, működj meg, na, faszom. Na, igen, szóval itt a holdacska, és figyelj, itt lehet tekergetni, mint egy melbimbót. Elég zsír, ugye? Na, akkor a következő dolgokat tudja még. Belenéz a cicit be, amikor szembe van veled. Tehát megfogod, ráhajtod, és ezzel a kamerával minden csávót elhódíthatsz. És kicsit csavargatod a brékt, belefér bugyiba, tangiba bele tudod hajtani. Ez ki is hajtható, azt hiszem ezt már mutattam, de mindegy, más nem tud. Tehát ott a cicim, nézzétek milyen rühes. Na, szóval, ha így fordítom, akkor látszik, hogy én is ott vagyok a képben. Mutatom, hogy milyen számokat írtak rá. Ez nem tudom mi a faszra való, de ott van valami villámjel, mindegy. Na, szóval azt hiszem, hogy ezt tud vasalni is. Na, itt van azt hiszem ilyen, bazd meg, Jack, azt hiszem, HDMI, meg USB, azt hiszem. Na, tehát Jack, HSB, na, HBSV. Tehát ha oda bedugjátok, akkor ki fog virágozni. Olyan szép hajatok lesz, mint nekem. Head & Shoulders-zel mosom. Na, ez itt a lítium-ion akkumulátor, ami... azt hiszem az valami SD kártya, vagy mi a picsa, azt hiszem mondta a Sanyi, de elfelejtettem. Na, az a narancsárga, az öntéshiba. Na, és vegyetek ilyen kamerát, mert ez nagyon zsír, és ki lehet hajtani, ezt mondtam már? Ja, van rajta ilyen Nike gomba, hogyha felcsatlakozik a YouTube-ra, azt hiszem a YouTube-ra. Na, ez a power gomb, YouTube gomb, és tovább, nem tudom, más gombot nem raktak rá. Na, élvezzétek jól, szerencsések vagytok, hogy velem beszélgethettenek kameraügyben. Ez a kamera, Camellio 330 camcorder. Én voltam Sári Kicgeráld, viszontlátásra. Csumi gumi. Ez köcsög buzi.